Altitude 43 degrees, 40 minutes north displacement. Longitude 79 degrees, 38 minutes west. Beginning attack sequence. Invasion sequence initiated. 2009. 12. hó. Második a tervezés. Legyen a nevű? Nem csak semmi. Mindenféliket is. McDonald's. Nekem is van olyan ismerősöm, hogyha egy kicsit ki van Mi legyen a nevünk? Tanár? nagyon ki van borulva, akkor sütiket. Tehát a család, hogy Akkor sütiktékelje. jaj, valami nagy baj. Az, nagy baj. De akkor kidolgozta magából. Na jó, tudod mit? Legyen mondjuk pálinkások. Az nem jó, az már elavult. Azért csak az sőrültek, már megcsináltak az alkoholosok. Nem tudom. Repülnek az égen tehén. Tehénnel legyen kapcsolatos? De mutasd már meg. Ott repülnek a tehenek az égen. Nézd meg. Szerintem mondjuk ők nem látják be, ez csak így. Tudom? Ja, megérem. Ja. Nein, igen, nem. Igen, igen, nem. Igen. Igen. Igen? Most már hallgatom. Kíváncsi vagyok, az igen nevetés közben mennyit értettél abból, amit mondtam. Semmi. Also. Also, du bist im Restaurant. Ja. Du möchtest bezahlen, aber du Ja. hast kein Geld dabei. Was machst du dann? Ich laufe. Du läufst weg. Oh. Elvárok, gyorsan. No? Legyen a nevünk tehéntőgye. Tehéntőgye. Vagy tehéntőgye. Olyan paradox. Az is igaz. Jobban csinál. Mondjad? Jobban csinál. Ja, ez csak Böskétől kaptam. Tavaly évnapokra, és azóta itt rohad. És itt is fog rohadni, ami kiröbben a gyújtósokat, aki... Na jó, majd következő órán folytatjuk. Jó. Hali! Feels like forever. Can't predict the changes. Everything's so strange. Never mind, never care. Always makes my day. You come again. Wonder. You come. Gyere ide! Most menjél arra! Most erre! Állj! Jó. Jó, már megy! Tehén! Rátpont tejföldel. Legyünk, de nem pontjuk. Tényleg rátpontjuk gyerek. Akkor megvan. Jó, királyságban, megy. Ure!
Megvan a rá. Újabb fan. Most menjen a villám. Köszönjük. Ő az új rászponty tag. Tejföllel. Rácpont tejföllel. Most mi van? Kiről? Hát a cigi. Gyorsan olyan, amit Köszi. most már tudom. Mit mondhatok, hol lett a mozi? És ide fogjuk. Na jó, köszönjetek el! Megmutatjuk, hogy kell leszállni. A villamosról nem lelépelni, nem lelépni, leszállni. Tehát 2009. 12. hó. Tervezés. Másodikat van. Ja. Másodika. Na jó.